La vida baila, baila dentro de mí, mira la vida baila, encendida por ti, vive una llama, baila dentro de mí, la vida baila. Ezt a szellőt Nus op Naimának hívták a gnosztikusok, a korai keresztények, akiket azután az egyház teljesen üldözött és kiirtott. So it means the manifestation of the Holy Spirit is identified with an energy that in those days they described as a breeze. Tehát a Szentlélekhez kapcsolódó energia, ami megnyilvánul, abban az időben is úgy írták le, mint egy hűvös fogallat. Now also they say that there were tongues of flames on the top of the head of the apostles. És azt is mondták, hogy lángnyelvek lesznek az apostolok feje fölött. Now I don't know if some of you took some cheap flights to go to Bangkok. Nem tudom, hogy van-e, aki esetleg elutazott Bangkokba. And if you went to Bangkok and you go for cultural reason and you look at a few statues of Buddha there, you will see that the Buddha is represented with something coming out of his head. És hogyha megnéztek néhány Buddha szobrot, akkor többet is úgy ábrázolnak, hogy valami jön ki a fejtetőből. In the same way that in the painting of El Greco in Madrid in the Prado, El Greco represented the apostle with a flame coming out of the head. What does this mean? Tehát például El Greco festményén is Madridban úgy ábrázolta az apostolokat, hogy láng jön ki a fejükből. Ez mit jelent? You know, 2010 for UNESCO is the year of transcultural integration. 2010-ben az UNESCO éve a kultúrák összekapcsolásának éve. What it means is that both in the East and in the West, we have message in our oldest tradition that there is an energy inside us and that it comes out of the top of our head as an energy, because if you want to draw an energy, then you need to find a symbol, and the symbol is either, you know, something jetting out or a flame or a light or something like that. És ez azt jelenti, hogy mind keleten, mind nyugaton az ősi kulturális hagyományokban benne van ez az energia, amit hát valahogyan meg kellett jeleníteni, és hát ezt így próbálták megjeleníteni, hogy valamilyen láng jön ki a fejünkből. Now this is not a secret for a museum. This is not a secret for ethnologists. This is a secret for you who are sitting here today. Hát ez nem olyan titok, ami a múzeumok számára van fenntartva, vagy tudósok, természettudósok számára, hanem az önök számára, akik ma itt vannak. And if you want, you can test whether indeed that potential can be awakened in you or not. És ki is próbálhatják, hogy ez a potenciális erő, ez önökben föl tud-e emelkedni, vagy sem. Now, I met Sri Mataji in 1975, so I'm not that young anymore, but since then there has been a lot of work which has been developed in the light of her teachings. For instance, you could have doctors here who have made medical experiments on the use of this energy on pregnant mothers or on asthma patients with control groups, and it is quite clear that this energy has a very strong therapeutic effect. Én 1975-ben találkoztam Sri Matajival, tehát már nem vagyok annyira fiatal, és azóta nagyon-nagyon sok dolog történt, nagyon sok fejlődés ezen a területen, és orvosok is lehetnének akár itt most, akiknek tapasztalataik vannak, betegekkel, terhes nőkkel, asztmásokkal, különböző emberekkel, hogy ennek az energiának egy nagyon jelentős terápiás hatása is van. Or to give you another example, just to tell you that, you know, this is not just today, it's happening. There is something called the Center for Evolutionary Learning, which assist managers in business to enhance their own capacity as business leaders through the awakening of the qualities of the centers. Tehát mondhatok egy másik példát is, hogy van például kifejezetten üzletemberek számára egy olyan evolúciós tanulási központ, ahol ezt az energiát használják arra, hogy hogyan tudják a képességeiket kiteljesíteni. Because for instance, and again I simplify, but for instance, when this chakra open with the ascent of this energy,
which is the residual energy of the Holy Spirit. Tehát, hogy egyszerűen még egyszer, amikor fölemelkedik ez a tartalék energia itt bennünk, és megnyitja a csakrákat, ez a Szent Léleknek az energiája. So here you have some qualities like, for instance, spontaneity. Különböző tulajdonságok tartoznak, például az első csaknánál van a spontaneitás, kreativitás, equilibrium and peace of mind, az egyensúly és a nyugodt, békés elme, confidence, magabiztosság and security. És a biztonságérzet. Your capacity to perceive, to see, and also to communicate. Ez az ötödik központ, ez pedig az, hogy be tudjuk fogadni az információt, meglássuk és kommunikálni tudjunk. Then intuition. Aztán az intuíció. And so on. És így tovább. So, you know, to evolve spiritually doesn't mean we need to go to church. To evolve spiritually means that we maximize the potential of our consciousness. Tehát az, hogy spirituálisan fejlődjünk, nem azt jelenti, hogy templomba kell járnunk, hanem azt jelenti, hogy fejlesszük a saját tudatosságunkat. Now, this is the seventh chakra, and this is where the tongues of flames, which were on the head of the apostle, this is where it comes from, because this is the center which integrates all the other. A legfelső csakra, amit koronacsakrának is ismerhetünk, itt van ez az 1000, vagy nagyon sok lánynyelv, ez azért is ilyen ez a központ, mert ez integrálja az egész rendszert magában. And therefore it's important to raise the energy through those various centers up to the top of the head. This is the essence of the praxis. És ezért nagyon fontos, hogy az a bennünk lévő energia minden csakrán keresztül haladva följusson egészen a legfelső központig. Now, is it okay? Are you following? Így érthető, minden jó? Tudják követni? I'm galloping a bit, because it's a big subject. I'm trying to pack it, so forgive me if you feel I gallop a bit too fast. Lehet, hogy néha egy kicsit galoppozok, de ezt higgyék el, hogy ez egy nagyon nagy témakör, és próbálom egyszerűen összesűríteni. Okay, now I want to talk about the top of your head. Most az önök feje búbjáról szeretnék beszélni. In some people you can see it because they don't have hair. Néhány embernek lehet látni, és ha nincs haja. Or you have hair, but it doesn't make any difference. De ha van hajunk, az sem különbséget nem jelent. Now, have you heard about the legend of the Holy Grail? Hallottak-e már a Szent Grál legendájáról? With King Arthur, Lancelot, and the Knights of the Round Table. Arthur király, Lancelot és a kerekasztal lovagjai. It's one of the oldest legend of the West. A nyugati világ egyik legősibb legendája ez. What is the legend? Mi a legenda? The Knight of the Round Table were sent by King Arthur to find the cup of the Holy Grail. A kerekasztal lovaglait Arthur király elküldte, hogy találják meg a Szent Grál kelyhét. Because Joseph of Arimathea was an influential Jew, but he was related to Jesus. So the legend is that when Jesus was crucified, he put the cup under the wound of Christ and collected the blood of Christ. Ez ahhoz a történethez kapcsolódik, hogy Arimatheás József, aki zsidó volt, befolyásos zsidó volt, de Jézushoz közel állt, állítólag ebbe a kehelybe összegyűjtötte Krisztus vérét a keresztről. And then, because he was a tradesman, he traveled in the entire Roman Empire, and at that time he went to England, and the legend says that he brought the Grail to England. És mivel kereskedő volt, az egész római birodalomban utazott, és a legenda szerint Angliába vitte a kelyhet. Now, this is a story, but if it would only be a story, it would not survive for so many centuries. So there is something behind the story. Ez egy történet, de ha csak egy történet lenne, akkor nem maradt volna fönn az évszázadokon át, tehát valami van emögött. See, because what Sri Mataji says is that Christ was a divine being, and therefore
his blood or his energy is a symbol for a pure energy. Srimataji azt mondja, hogy mivel Jézus isteni természetű volt, ezért az ő vére is egy különleges energiával bírt. And Tiszta energiával. and the content of the Grail, the knights were looking for it because it had extraordinary qualities. És ezért keresték a lovagok ezt, hiszen a kehely tartalma rendkívüli dolgokat, tulajdonságot rejtett. So it's a different kind of wine, although it's also a wine which can make you intoxicated. Tehát ez egy másfajta vér, vagyis másfajta bor, nem az, amitől berúgunk. So now if you empty the cup of the Grail, what does it give you? Most, hogyha kiürítjük ezt a Szent Grál kelyhét, mit kapunk ettől? This is the secret meaning of this very old legend of the Holy Grail, and I actually wrote a fiction book called The Legend of Dagatricon in order to explain this. Tehát tulajdonképpen ez lenne az a titok, amit megfejthetünk, és ezzel kapcsolatban egy ilyen fikciós történetet írtam, a Dagatricon legendáját. Because sometimes you cannot talk directly about reality, so you need to talk about fiction, or you need to talk through fictions in order to talk about reality. Tehát sokszor nem beszélhetünk közvetlenül a valóságról, hanem valamilyen fikción keresztül tudjuk ezt megtenni. So what happens if you empty the cup of the Grail? Mi történik, ha kiürítjük a Szent Grál kelyhet? Now give me a few minutes because I'm just going to draw this. Egy pár perc múlva most rajzolom. So you start getting the idea. Most már így. Now this is not Leonardo da Vinci, okay? So please forgive me. Szóval nem Leonardo, de kérem bocsássanak. Okay. So actually the secret of the Holy Grail and of the legend of Dagatricon is that the cup of the Holy Grail is the limbic area of your brain. It's the top of your brain. Tehát az a titok, hogy a Szent Grál kelyhe, vagyis a Dagatricon legendája, az a limbikus rendszerünk, vagyis a fejünk teteje. You know that modern science, the neuroendocrinology of the brain tells you that we do not know yet the full capacity of the limbic area of the brain. Science has not yet explored. So we use only a very small part of the capacity of our brain. Tehát a tudományok és az agykutatás is bizonyította azt, hogy még egyáltalán nem tudunk mindent arról, hogy hogyan működik az agyunknak, ez a limbikus része, és milyen képességeink vannak. But you see, when the kundalini goes up, you know, like you see in the pharmacy, you see sometimes in the pharmacy, you see a serpent with a cap. This is the idea. So the kundalini goes up, you know, and then it awakens, it triggers the process. And in the brain we have those chemicals who are the support to the experience of bliss. Tehát amikor a kundalini felemelkedik, hogyha emlékeznek a gyógyszertárban is van az a kép, hogy egy kehelyre fölkuszik egy kígyót, tehát valami hasonlót kell elképzelnünk, akkor when the serpent goes up, we have in our head, in the limbic area of the brain, we have those chemicals who support the physical experience of bliss. És azok a kémiai anyagok itt a limbikus rendszerben vannak, amik képessé tesznek minket arra, hogy az áldást, az örömöt megtapasztaljuk. Now, you have a word in Latin which is called